Infinici, görbeházi KS, indul. Görbeház a KS-e, Hajdú Bihar legjobbja, a szezonnak legvégén a serleget feldobja a magasba, mert hát nincs aki megállítson minket, de a csapatban van, aki elállítson titeket, a közönséget, na meg hát mindenkit, az ellenfelek a pályáról csak kis vesztesként lépnek ki. A védelmi profi fölösleges beszélnem róla, de ha nagyon akarjátok, na hát akkor jól van. 4 ember, 4 ész összeáll és kész, ha jó napot fognak ki, akkor ám nincs vész. A kapus is kiveszi a részét a munkából, kiszed minden egyes labdát a kapu felső sarkából, vagy az aljából, mindegy, mert az ő markából ki nem esett, mert beton biztos, mint a szurkoló tábor. Haha, yeah. Görbeház a KS-e, nem akad párja, az ellenfeleket bármikor tápkarral várja. Mi vagyunk a legjobbak, ellenfelünk nincsen, ezért a csapatért élek, ez lett a kincsen. Görbeház a KS-e, nem akad párja, az ellenfeleket bármikor tápkarral várja. Mi vagyunk a legjobbak, ellenfelünk nincsen, ezért a csapatért élek, ez lett a kincsen. A középpálya is fontos szerepet játszik, még akkor is, ha a pályán kívül ez nem látszik. Vannak játékosok, kik olyanok, mint egy nyomdagyár, meg színezik a védelmet, ha marad, mint te mondanál. Csatárunk is van, de még hozzá 2 lövés pillanatában szemüket nem takarja kendő. Profi higgadsággal megforgatják a védőket, elkábítanak mindenkit, de legfőképp a nézőket. Görbeház a KS-e, a környéken ez a nyerő, mert ahogy a mondás tartja, csapatban van az erő, jelszavunk az összetartás, olyan, mint a beton a cél, szemünk előtt az első hely, mert nekünk már az a cél. Bukdácsolások is vannak, de hát ez csak véletlen, csatába szállunk bárkivel, mert a kardunk nem életlen. Ebben az életben nincs ember, ki nem hibázik, de a csapatban van egy ember, ki a kapura vigyázik. Görbeház a KS-e, nem akad párja, az ellenfeleket bármikor tápkarra várja. Mi vagyunk a legjobbak, ellenfelünk nincsen, ezért a csapatért élek, ez lett a kincsen. Görbeház a KS-e, nem akad párja, az ellenfeleket bármikor tápkarra várja. Mi vagyunk a legjobbak, ellenfelünk nincsen, ezért a csapatért élek, ez lett a kincsen. Megemlítem a kisparut, a titkos fegyverraktár, ott is profik ülnek, kikre a nehezet hagyták. A véghajrában szükség van egy pár friss játékosra, hogy a játék színvonalat emeljék 100%-osra. Ameddig a lábunk bírja, küzdünk szívvel, lélekkel, nem foglalkozunk semmiféle rossz véleményekkel, csak is a jó felé hajlunk, nem terelhet senki, nem tudunk már változtatni, ezek ellen tenni. Megpróbálunk egy irányba és jó úton menni, arra merre az edző mondja, és nem eltévedni. A győzelemért hajtunk, mással nem fogadtató, 3 pont az ellenfélnek csak úgy át nem adható, de nem is kapható, mert kemény harc megy érte, de ha a miénk a legvégén, akkor már megérte. De nem is kapható, mert kemény harc megy érte, de ha a miénk a legvégén, akkor már megérte.